Színművész, rendező, társulatalapító Réti Barnabás nem csak itthon, de nemzetközi szinten is nagyon sikeres, éppen ezért lakhelye nagyon gyakran változik. Most egy pici időre mégis Budapesthez köti őt a munkája, illetve Dobó Kata, de erről nem sokára ő beszél nekünk bővebben. Szia Barnabás! Sziasztok, köszönöm a meghívást! Rendkívül sok oldalú vagy, ez egyértelmű. Rendezőként, társulatalapítóként, sőt egyértelmű, hogy színészként is dolgozol. Mi határozza meg, hogy melyik énedet látjuk leginkább? Köszönöm. Hát kicsit részletesebben belemennék, hogyha nem baj. Színész vagyok eredetileg, tehát én színészként, színésznek tanultam, színészként végeztem, és színész vagyok. A rendezés és a társulatalapítás az ezzel együtt jött. Ugyanis amikor végeztem a Színiakadémián, utána kimentem New Yorkba egy rövid időre tanulni, és amikor hazajöttem, valahogy el kellett kezdeni itthon dolgozni. És ugye nekünk a tanáraink minket nem toltak úgy be a szakmába, tehát nem volt meg ez a hátszél, hogy egy fiatal elkezdi ezt a karriert, és valamit kellett csinálni. És akkor én elkezdtem, akkor mondtam, hogy akkor rendezek egy darabot a saját barátaimból, a színész kollégákból, akik szintén ugye abban a helyzetben voltak, mint én, és kezdjünk el dolgozni. És akkor ebből elindult egy folyamat, ezt vidéken kezdtük el egy művelődési házban, Szegeden, és aztán kinőtte magát a fővárosba, és aztán utána külföldre is meghívtak minket többször, ami nagyon nagy élmény volt. Külföldön te azért gyakori vendég vagy, tehát New Yorkban is tanultál, London és Budapest között is ingázol rendszeresen. Útkeresésnek lehet ezt nevezni, vagy sokszínűségnek, vagy folyamatosan benned van ez a fajta mehetnék, és hát az, igényled a változást? Az útkeresés az egy jó szó, hogy az ember mindig keresi az útját, bár nem is az utat keresem, inkább próbálom mindig szélesíteni a látókört és a horizontot, ahogy mondják. Engem az angol-amerikai film, dráma, színházi világ már gyerekkoromtól nagyon vonzott. Én mindig közelebb éreztem magamhoz azt, mint amit mi annak idején a 80-as években kaptunk itt a magyar televízióból. És azóta bennem volt ez az ambíció, hogy én ki akarom magam próbálni nemzetközi vizeken, és akarok dolgozni azokkal az emberekkel. És ezért volt az, hogy a Színiakadémia elvégzése után én elmentem New Yorkba egy rövid időre. Akkor még nem voltak nagyon ösztöndíjak, nem voltak, lehet, hogy voltak, de nem lehetett annyira könnyen hozzáférni, illetve nem lehetett annyira tudni róla, az információ nem volt annyira egyértelmű, mint most. Ez 2003-ban volt, 2003-4 körül. És ugye rengeteg pénzbe került a dolog. Uh-huh. De akkor már forgattam itthon egy-két amerikai filmben, és akkor úgy éreztem, hogy meg kell tanulnom ezt a szakmát jobban, körül akarok ott nézni, ki akarom próbálni, és akkor kimentem egy rövidebb kurzusra. És utána, amikor hazajöttem, akkor belecsöppentem ebbe az underground színházi világ, a filmezés, aztán a televízió által ismert lettem, és aztán 30 éves koromban jött el az a pont, amikor azt mondtam, hogy hát csak kéne csinálni valamit ezzel az ambícióval, és ki kell menni, és akkor Londonba kimentem, és 6 évet éltem ott kint. És most alakult úgy az élet az utóbbi időben, hogy több munka lehetőség volt itthon, és úgy éreztem, hogy akkor nem azt csinálom, mint az összes kinti színész, hogy bározok, felszolgálok, és aztán casting, és aztán forgatok, és van egy színész munkám, és akkor abból élek egy darabig, és mikor elfogy a pénz, akkor megint megyek vissza a pult mögé, hanem akkor a saját színházi közegemmel, azzal a társulattal, amivel én kezdtem, elkezdünk dolgozni megint, és közben filmes felkérések is jöttek itthonról, nagyon izgalmas projektek, és akkor úgy éreztem, hogy akkor az egyik lábamat visszateszem Budapestre, a másik lábamat ott hagyom Londonba, és akkor ahol éppen a munka van, ott vagyok. De ezt láttam a külföldi színészeknél. Itt említetted ugye a nagyobb filmeket, például a Kém, aki dobott engem című filmben láthattunk. Igen, egy nagyon picit, de azért mégiscsak ott vagy ilyenkor. Mennyire figyelsz arra, hogy kapcsolatokat építs ezeknél a produkcióknál, vagy egyáltalán van rá lehetőséged? Kevés lehetőség van, mert ezek a nagy produkciók, ezek általában kiszámított idővel dolgoznak. Tehát itt tényleg nagyon profinak kell lenni, ott kell lenni, és lehet, hogy van 5 percet a kamera előtt, persze nem 5 percet. A filmben mondjuk lehet, hogy egy kis villanás, az is ugye egy-két forgatási nap. És az ember ugye azért találkozik emberekkel, beszélget, de tehát az nem arról szól, hogy ott nyomulj és told a szekeredet, mert az nagyon fárasztó lenne mindenkinek. De persze, hagyj egy jó benyomást magad után, és lehet emlékezzenek rád. És akkor maradjunk a lábadnál, ami Budapesten van, ugye? Igen. És nem Londonban, hiszen az egy különleges napnak a premierje lesz szombaton. Így van. És ugye itt kapcsolódik a történetbe Dobó Kata. Így van.
Erről mit lehet tudni? Hol tartotok most? Említetted ugye nekünk itt még az előbb a swingbe, hogy gyakorlatilag három fő próbátok volt ma. Illetve lesz holnap, igen. Bocsánat, igen, csak hogy volt, ma is próbáról is jöttél, igen. És holnap lesz a három fő próba. Az idő szűke miatt, mivel nagyon kevés időt kaptunk a színháztól, hogy a színpadon tudjunk próbálni, ezért nagyon intenzívvé váltak ezek a napok, hetek, illetve ez az 1-2 hét. És igen, ahogy mondtad, szombaton november 10-én van a premierünk, holnap lesz három fő próba, ami már közönséggel megy. Technikai okokból három, ez nem annyira érdekes, de intenzív, úgyhogy óriási kihívás, viszont nagyon élvezzük, amellett, hogy fáradtak vagyunk, és jó lenne aludni egy jót, amellett egy örömmámor az egész produkció. Mennyire vettél részt az adaptációnak az elkészítésében, vagy a rendezésben, vagy akár a szövegírásban? Ugye Iványi Árpád a rendező, aki amúgy jó barátod. Igen, nagyon jó barátom, és én amikor annak idején elkezdtem ezt a társulatos dit, illetve a színház csinálást, akkor úgy hozta a sors, hogy néhány év után találkoztam Árpival, aki egy fantasztikus zseninek mondhatom mindenfajta beképzeltség nélkül. Úgyhogy nyugodtan mondhatod. Én nagyon kevés ilyen történetmesélőt ismerek Magyarországon, aki ezen a szinten dolgozik, amelyiken ő. És az emberek általában meg is döbbennek, amikor meglátnak egy olyan produkciót, amit ő rendezett, mert a Broadway és a West End színvonalát hozza körülbelül és tényleg minden szerénység nélkül mondom, és nagyon bízom benne, hogy ez a produkció is ilyen lesz, és Árpival akkor kezdtünk együtt dolgozni. Ennél a produkciónál én a szövegkönyvet írtam, a magyarországi szövegkönyvet. Ez egy olasz film, eredetileg, ugye egy klasszikus Sophie Loren. Nagyon-nagyon röviden, igen, a sztoritát tudod igen. Nekünk mondani, azért mégis csak egy klasszikusról van szó. Igen, igen, a történet arról szól, hogy a 30-as évek végén a fasiszta Rómában játszódik a történet, ahol volt ez a nagyon híres történelmi népünnepély, amikor Hitler meglátogatta Mussolinit. És ez egy óriási ünnepség volt, ahova mindenki elment, az egész Róma egész lakossága, ugye elment nézni ezt a grandiózus parádét, és egy bérházban egyedül maradt egy 6 gyermekes házi asszony, aki a sok munkája miatt nem tudott elmenni erre a parádéra, és egy férfi a szomszédban, aki egy nagyon titokzatos figura, akit kirúgtak az állásából, ő egy rádióbemondó. Kiderül, hogy a politikai nézete miatt, illetve azért, mert homoszexuális. És kettőjük közt történik egy olyan találkozás, egy olyan emberi találkozás, ami az egész világot megrengeti számukra. De a lényege a dolognak inkább az, hogy mind a ketten megtanulnak valami olyasmit önmagukról, ami utána legyőzhetetlenné teszi őket egy lelki értelemben. Önazonossá válnak. Nagyon-nagyon szépen köszönjük, Barnabás, hogy itt voltál, és kéz- és lábtörést kívánok nektek aztán a szombati premierhez. Szerelmi történettel folytatjuk mi is, csak egy kis